Sziasztok! Az LNK Legend Jig horgok vannak itt előttem. Erről szeretnék mesélni, illetve elmondani azt, hogy mik a tulajdonságai, hogyan alakult ki, illetve miért ilyen, amilyen, ahogy tetszik. Ha vissza akarok menni, akkor a múltban nagyon sokáig kell kutakodnom. Szerintem olyan 20 év is, sőt több mint 20 év is, amikor úgy elkezdődött ez a dolog, hogy kellene egy jó jigfej. Hiszen a piacon voltak jó, rosszabb és még rosszabb jigfejek, tehát annak idején, mikor a Tiszatorvon elkezdődött ez az idézőjeles gumihalazás, akkoriban nagyon rossz horgok voltak. Tehát tényleg arra volt jó, hogy el tudja az ember a plasztikot dobni vele, és hát ha úgy volt, akkor megfogtuk a halat. Nagyon sok nagy süllő lemaradt. És ennek kerestünk megoldását, mindig kutakodik az ember, hogy lehet ezt megoldani olyan értelemben. Az egyik út az volt, hogy megpatkoltuk jobbról, balról, és hát ezt biztosan sokan hallottátok, illetve alkalmaztátok már ezt a dolgot. De nem ez a megoldás, hiszen van, ahol már egyébként tilos ezt alkalmazni, úgyhogy én egy olyan utat kerestem, ami magába megfelelő, jól akad a hal vele, jól tartja a plasztikot, sorolhatnám még, tehát ezt menet közben ki fog most itt derülni, mik voltak a szempontok. Ugye adódott az például, hogy ha esetleg valakinek volt már ilyen, sőt biztos, hogy volt már, akinek volt ilyen, hogy kapás, levágás, jó sűrűnek érzitek, és 2 fok rajta van a jigfejen, ami annyit jelent, hogy egy süllőtök volt és leakadt. Na, itt jött az egyik variáció, az nem más, mint az ólomfej formája, ami, ha megnézitek, ez egy ilyen nem puskagólyó alakú, de mégis egy ilyen kúpos, ami annyit tesz, hogy ha ezt egy ólomba, egy nagy gumóba úgymond képzeljétek el, akkor ez a jigfej, ez egy nagy gömb lenne. Ez a nagy gömb, ez gondoljátok bele, hogy a süllő, mikor tényleg agresszíven kap, és akkoriban nagyon agresszíven kapott, sőt most is nagyon sokszor megesik, akkor az történik, hogy bekapja teljesen a süllő ezt a horgot, és mikor mi bevágunk, ezzel húznánk kifelé, ezt a szájzárat kellene úgymond átütnünk, egy nagy gömbbel ezt nehezebben tesszük meg, mi ezzel a hegyesebbel sokkal könnyedébben ki fogjuk tudni rántani a süllő szájából a horgot úgymond, és hát akkor vezet majd ez akadáshoz. Tehát maga ez a forma, ez azért jött létre, ezzel nagyon sokat kísérletezgettünk, próbálgattunk különböző formájúakat. Ez az a fejforma nagy vonalakban, ami bejött így mond ilyen szempontból. A másik nagyon-nagyon fontos tényező maga a horog. Ugye mindenki nagy erős horgokat keres, hiszen meg kell tartani ezt a halat a horgon, meg kell akasztani, nagy erős kampók magyarán, ezek voltak a gondolt megoldások, de ez a gondolt megoldás szerintem nem volt, inkább azt mondom, hogy tévút volt, hiszen iszonyú nagy kampók felé is elmentünk, én is öntöttem magamnak akkoriban brutális horgokat, de nem voltak jók, tehát lemaradoztak a halak, nagyon sok kapásom volt rá, mégis sok lemaradt halam volt. Ez mindez a horognak a minősége, és elmondom, hogy a vastagsága miatt történt. Addig, míg a kezemben nem akadt végre ez a Maruto horog, amit van, ahol nagyon-nagyon szeretnek, van olyan ország, nálunk még kevésbé terjedt el, de tapasztalatom szerint ez brutálisan jó horog. Nagyon sok embernek mutattam, hogy hát miért nem ezt rakod fel? Hát jó, de itt a másik. Jó, de hát itt ez sokkal jobb horog, hát mivel jobb az? Mondom, vedd kézbe, és nézd meg. Na akkor igazán hegyét, ha megnézte valaki, akkor így egyből kikerekedett a szeme, hogy ez tényleg. Tehát iszonyú hegyes maga a horog, nagyon vékony a húsa, ennek ellenére rendkívül erős. Hozzáteszem mindig, hogy amikor megakasztunk egy halat, tehát ez a horog kihajlásra érvényes, tehát mondjuk egy harcsa esetében
Ha nagyon a gereben fogat találjuk el, tehát nagyon csontos részt, akkor nem bír belefúródni a horgó. Csak a hegye fogja meg, és akkor ez fog történni, hogy igaz, itt van egy erőkarunk, így szét tudjuk feszíteni, legyen ez bármilyen erős horog, ez előbb-utóbb szét fog jönni. Azonban, hogyha kellően vékony húsú harag, meg tud akadni sokkal jobban, tehát bele tud csusszanni egy vékony részbe, és még egy vastag sokkal kevésbé tudja ezt megtenni. Ez a hegyes, mikroszakálú, ez is nagyon-nagyon fontos horog, sokkal könnyebben fog akadni. Ami másik nagyon fontos, hogy ilyen vékony húsú, illetve mikroszakálú ez a horog, az, hogy nem üt nagy sebet. Tehát nem lesz az, hogy ott egy tátongó nagy seb, egyrészt a halak védelme érdekében fontos, másrészt, ha a pici, úgymond ütötte sebbe fárasztjuk ezt a halat, akkor sokkal kevésbé tud úgymond kicsusszanni, hiába raktak rá nagy szakállat, ami régen volt divat. Ez a nagy szakál nagyobb sebet üt, roncsolja a hajszaját, illetve szerintem még könnyebben is kicsusszan abból. Tehát egy ilyen mikroszakállas horog sokkal-sokkal jobb megoldás tud lenni számunkra. Hát ez a horog testetésítette meg tehát ezt azért sokat kellett keresni, különböző márkákat végigpróbálgattunk még Adriánnal, és ez lett az a horog, ez a Maruto, ami tökéletes lett a feladatra. A másik mindig problémás dolog az volt, hogy ugye a hagyományos jigfejeknél az van, hogy ide a horog szárra ráöntenek olmot, arra egy kampót, hát tudjátok, ez egy ilyen nagy bumszli, szépen mutattam, de hát ez így van, tehát egy ilyen nagy bumszli van itt, és az roncsolja a gumihalat, plastikot, én általában leszoktam cserélni a plastikot, és akkor lehúzom róla, van, aki rajta hagyja a jigfejen, én inkább ilyen cserélgetős vagyok, és ez problémás, illetve a mai modern, vékonyabb típusú plastikokra egyszerűen nem lehetett föltűzni, mert teljesen szétroncsolta az első centie, másfél centie, ameddig tartott ez a bumszli, addig szétroncsolódott, tehát használhatatlan volt. Éppen ezért ez a pici kampó, ami ezek a Legend jigek vannak gyártva, ez pont tökéletes arra, hogy mondjuk egy ilyen, van ez a kick, ennek vékony az eleje, ugye ez kiváló a feladatra, és akkor ez, hogyha nagyjából benézem, feltűzöm, és akkor ráhúzom erre a kampóra, ez gyönyörűen meg fogja tartani, de nem roncsolja szét. Ha le kell, akkor egy picit fölfelé szoktam nyomni, meghúzom, és nem roncsolja annyira szét, tehát szépen lehúzva, gyönyörűen lebírom húzni ezt a plastikcsalit, illetve ha kell, rajta hagyom, de gyönyörűen, tökéletesen passzol hozzá ez a plastikcsali, illetve a vékonyabb plastik is ezekhez a horgokhoz. Próbáltam úgy belőni a szortimentet, ami előttem van, hogy azért a lehető legtöbbet ki tudjunk hozni belőle. Egyik végletből a másikig, tehát van köztem 1,5 grammos 6-os méretben mindössze, illetve 44 grammosig elmegy, ez 5 nullás méret, az a legnagyobb, tehát ezzel szoktam mondjuk a Dunán, vagy a Tisza nagyon húzós horgászni. Egyébként színnel is van jelölve, LNK márkában ezt már megszokhattátok. Ha már itt a tetejénél tartok, akkor onnan jövök visszafelé. Van a 30, 36 és 44 grammos, ez piros színnel van jelölve. Ez azt mondom, inkább ilyen húzós vízre való fejek. Ebből nincsen csak 5 nullás egyébként, mert tehát akkora bumszlik ezek már az ólomfejek. De én mondjuk így egy nyújtott fejjel, ráadásul nem is olyan nagy bumszlik, tehát ez segíteni fog, mondom, az akasztásba. Nem egy hatalmas ólom golyó van a 44 grammosnál se. A következő család az a 22 g-tól lefelé megyünk 18 és 15 grammos. Itt már van 4 nullás méretek is. Ezek ilyen közepesen húzós folyó vízre valóak, tehát ez a 15 grammos, ha egy ilyen kicsit jobb folyásba kellhet.
Aztán vannak egy ilyen átlagos fejnek mondanám ezt a középső zöld sort, ami 8 g-os, 10 g-os és 12 g-os. Nem véletlenül ebből a leghosszabb a szortiment, hiszen ebbe gyönyörűen hozzápasszolnak a különböző méretű horgok, tehát itt a legkisebbnél, a 8 g-osnál 2-től 4 nullásig, a következő sor 1 nullától 4 nulláig, és szintén 1 nullától viszont 5 nulláig elmegy már a 12 g-os. Aztán eljövünk a kis fehérségünkhöz. A fehér színűek 5 g-tól mennek lefelé, az 5 g-osban van 2-es és 3 nullás, ami legnagyobbat meg tudtunk oldani most így a legelején. Meglátjuk, hogy a piac mit kíván. Ha ti is sokat szeretnétek, vagy a legtetejét vásárolják a legtöbben, akkor látszódik, hogy valószínűleg ez fölé kell mennünk. Van a 4 g-os méret, egyel kisebb, itt 4-estől 1 nullás méretű horogig vagyunk. És van a 1,5 g-os, nagyon pici a fej, illetve ezek a horog méretek, ami ebből a típusú horogból voltak, a 6-os és a 4-es méret ment rá, de a 6-osra már egy egész pici, tényleg gumihalat rá tudunk rakni, tehát egy ilyen 4 centis gumihal volt, tökéletes lehet egyébként. Még annyi, hogy a horog az fekete, tehát nem fog annyira megcsillanni. A jigfej természetesen most mondhatnátok, hogy az meg megcsillan, azt tudjátok esetleg sötétíteni. Kiteszek egy linket, azt, hogyha megnézitek, akkor abban látjátok, hogy lehet beszürkíteni a jigfejet. Ez elsősorban a tisztább vizekben érdemes erre figyelni, talán, meg hogyha nagyon-nagyon kiélezett helyzetben horgászunk, vagy nagyon agyonhorgászott vizekbe, akkor érdemes ezt megfontolóra venni, ezt a dolgot. Hú, hát remélem elmondtam mindent, itt olyan sok minden így a fejemben van, meg tényleg mikor követi az ember a minden porcikájának az alakulását egy terméknek, akkor tényleg nagyon sokat tud beszélni róla. Beszélhetnék még, hogy milyen úton juttam, még milyen variációk voltak, de az már csak sóder lenne. Úgyhogy itt van előttem a Legend Jig. Hát legyen a tiétek is, próbáljátok ki. Szerintem nem fogtok, biztos vagyok benne csalódni, hiszen ez egy olyan nagyszerű horog, ami a kapásokat nagy többségében megfogjátok, és hát a horgon meg is marad az a hal nagy rész. Nem azt mondom, hogy ez is 100%-os, de amióta ezeket a típusú horgokat, illetve hosszúkás fejeket használom, én nagyon, tehát ilyen statisztikailag, ha így tetszik, kimutathatóan sokkal több nagysüllőt megfogtam azóta. Fogjatok meg ti is, használjátok a Legend Jiget.